József Attila A cipő Költő vett föl, pici lábán egy ilyen tapos. Két megtörött, szelíd orcám azért bánatos. Fény deszkázhat, ég füstölhet, lekvár lesz a sár. Neki mindegy, főzömből meg kanócot csinál sziszekhetek, ügyet se vet rám a marcona. Kiadhatom a lelkemet, ennek nincs hona. S ha szívemet künn az utcán elébe teszem, Elpirul ugyan, de aztán döfköd mérgesen. Nyelvem néha rája öltöm, Visszanéz csúnyán, s ő is az én morcos költőm nyelvét ölti rám. Volt fényes és szép életem. Hordott egy huszár, s váltogatott a hűtelen. Ennek vége már. Ne tartott von ilyen árra, Vetett volna ki Éjszak homályló havára délrel porlani. Vagy dél izzadt erdejében tigris tépne szét, Vagy gyíkfülelné belőlem az éj gyors neszét vagy egy éjjel hordanának szét a termeszek, vagy tengeri zöld homálynak, ahol elleszek virágállatok közt csendben, mint cipővirág, míg belepnek puha testtel iszamos csigák. Ó, szudarán falombjának szagolna maki, vagy csak mocsári gójának vetett volna ki az is befűzne így jóval, szállana velem. Lassút lépne, s állva tollal fedné egy felem. Rab vagyok a költő lábán, két éve tapos, két megtörött, szelíd orcám azért bánatos.